Okay, looks like our show is on the road here. Rendben, indul a show. So we're gonna do something different today. Valami mást is fogunk csinálni ma. Hallotok Towards engem, the magyarok? end of our presentation, Köszönöm, we're gonna köszönöm. take A 5-10 prezentáció minutes, végén, 5-10 and we're gonna percben, do this once a month. havonta egyszer fogunk We're going to tapasztalatokat have megosztani. people share experiences that they have had using the Limbic Art Akik technology. használják a Limbikák I'm technológiáját, going to be one of megkérjük, those hogy because I osszák always meg have new tapasztalataikat. experiences. Mindig In vannak új fact, it's going to tapasztalatok. be part of my presentation today. The new info boost that I've created. A mai találkozónk egyik témája lesz, It's az az always új good infobuszt, news. amit megértettem, és Well, elmondom, hogy right, itt yes. tapasztalok. But in any event, so we've got to get started here. So I have Elkezdjük. to, first things we do, Az első dolog, amit is teszünk, share our disclaimer. a nyilatkozaton megosztása. That is, the information that I share with you Az has not információ, been amit megosztok evaluated veletek, nem került by the FDA az or FDA any vagy other regulatory semmilyen body, egyéb szabályozó szervezet and it is not ellenőrzése alá, intended to és nem diagnose, szándéka, hogy diagnosztizáljon, kezeljen, meggyógyítson, vagy kezeljen bármiféle betegséget vagy fertőzést. Consider this information Fogadjátok ezt az információt opinion. úgy, mint úgy kommentált I vélemény. know that this information is based on Ezek az personal információk experiences személyes and my tapasztalataimon interpretation of alapulnak, current science. és azon, ahogy a jelenlegi And I tudományállása provide it for látszik. educational and Oktatási és informational purposes only. információs célokkal osztom meg csak is. The information that I share with you is not intended Az információt megosztó to be a substitute felek for medical nem advice, helyettesít semmiféle orvosi diagnosis, tanácsot, vagy or diagnózist, vagy kezelést. and never disregard Ne hagyd professional figyelmen medical kívül advice a professzionális or delay orvosi seeking tanácsot, vagy treatment due keres, to information hát that I share. későbbre halasszad az Although orvosi I kezelést. have made every effort Minden to erőfeszítést ensure the megteszek accuracy of my information, az információmat I assume no illetően, responsibilities de nem tudok for felelősséget errors, vállalni a omissions, hibákért. or inaccuracies. So there we go. We've got that out of the way. Akkor indulhatunk. Now, you know, sometimes I take for granted the technology we talk about. A technológia As it sokszor relates to new elgondolkoztat, people új first emberek becoming involved először, with amikor Limbic Art and this becsatlakoznak, technology. és használják a And so I have technológiát. to remind myself Emlékeztetnem kell something magam that I valamire, live with every day ami a and mindennapjaim I részét utilize képezi, all the time. és minden nap használom. It's easy when you've been doing this for 5 years. Akkor könnyű dolga van annak, aki már 5 éve használ valamit, And I have to remind myself that és people emlékeztetnem aren't kell on that same level. magam, hogy az új emberek még abszolút nincsenek ám ezen a szinten. To help them understand Meg kell, hogy this értsük, technology hogy ez a and why technológia they would even want to use it. miért jó, és miért érdemes használni. What I wanted to do is share with you today Amit szeretnék megosztani veletek ma, a subject that az a téma, came across my plate ami some weeks ago. néhány héttel ezelőtt került a szemem elé. There's always something about Mindig van valami a technology, technológiával kapcsolatban, the science that I'm és azzal a investigating. tudománnyal, There's amivel always foglalkozom. something that catches my Mindig attention. valami, amire And that's how I felfigyelhetek. select És hogyan one of these, választok ezek közül, presentations, hogy mi legyen a because there's prezentációm. something that catches my attention. Hát pont ez az, amire And felfigyelek, if you notice, amire odafigyelek. the És hogyha name oda that I put on észreveszem, hogy van egy of the név, email newsletter that I sent out to everybody, igen, tehát hogyha egy ismert név van, with akkor oda don't worry, be happy. In fact, I think illesztem there's a az song levelem végére. that was created Biztos some ismeritek, years tehát ago. amit ma The hozzátettem, title Don't was worry, be happy, Don't ne aggódj, Worry, légy Be Happy. boldog, ezt mindenki ismeri a dalból. And when I was going through this research, Amikor az ezzel kapcsolatos kutatást végeztem, realizing that rájöttem that's a arra, play on words,
hogy ez egy szójáték is lehet, de van valóságos fizikai része annak, hogy ez megtörténjen. Energia lények vagyunk, és biokémiai lények is. Egy fizikai világban vagyunk, mint van energiakomponensünk, és van fizikai, biokémiai komponensünk is. Amikor a lindikákra gondolok, akkor a biomezőre, ami energiakomponens, erre gondolok, és ez információt tartalmaz. Ez a nem fizikai része a valóságunknak. Amikor a fizikai világra gondolunk, ez a biokémiai részek, ami az életünkhez kapcsolódik, ami a szervezetünkre vonatkozik, ezzel kapcsolatos. De végül a biokémiai elemek átalakulnak energiává, információvá. A szervezetünk erre jött létre, hogy ezt megtegye. De ezt nem tanítják az iskolában. Mert hogy a fizikai területen mozgunk, a fitokémiai részekkel. Az első dolog, amit meg kell, hogy tudjunk, tehát segíteni kell, hogy tudjunk, hogy megértsék az emberek ezzel a technológiával kapcsolatban, hogy a fitokémiai formákat energetikai formába önti. Múlt héten megosztottam veletek egy fitokémiai anyagot, rengeteg van ezekből, ami egy növénynek a része. Akár néhány száz is lehet. És minden egyes fitokémiai anyag egyedi információs szempontból. És ahogy megnézzük, hogy mit jelent ez energetikai nézőpontból, bele kell mélyülni abba, hogy miből épül fel. Egy fitokémiai elem néha lehet egy kémiai összetevő, amikor vagy széttörjük a kicsi részekre, akkor már nem kémiai, semmi fizikai. Láthatunk protonokat, neutronokat, elektronokat, és mindegyike ezeknek mindegyiknek megvan a saját egyedi szignatúrája, lenyomata, az, hogy hány proton, hány neutron, hány elektron, a mérete ezeknek mekkora, és a sebesség, amivel ők mozognak és vibrálnak. És múlt héten arra is kerestünk választ, a különbségre, ami a hang, frekvencia és információ közötti különbség, de világított rá. Az információ az az egyedi új lenyomat, a kombinációja annak, hogy hogyan állnak össze a protonok, neutronok, mennyien vannak, a méretük mekkora, a sebességük, amivel amiben az elektronok a nukleus körül mozognak. Tehát ilyen korlátlan kombináció létezik. De az a bizonyos kémiai összetevő, fitokémiai elem, neki megvan a saját kombinációja, ami arra jellemző, ami azt hozza létre. És ez pedig az információ, amit az ősi intelligenciánk tudja pontosan, és tudja, hogy mi az. Azonnal tudja. És leképezi, mutatja ezt az információt, a mechanizmus erre képes, ezt mutatja, és eljuttatja az energiamezőnkhöz, a személyes energiamezőnkhöz. Mivel
mi is ugyanabból épülünk fel. És hogyha hiányzik valami, az energiamezőnk létrehozza azokat az egyedi új lenyomatokat a fizikai, fitokémiai oldalról, és eljuttatja a mezőnkbe. A fizikai, emberi felépítésünkben ebben a világban a szervezetünk arra lett létrehozva, hogy ezt tegye, de lassabb üzemmódban. Fitokémiai elemek szükségesek hozzá, megfelelő környezet, például megfelelő étrend, vagy étrendkiegészítő, és végig kell, hogy menjenek azokon az utakon, hogy eljussanak az út végéig. Itt van az emésztés, a keringés, a tápanyag felszívódás, ezek mind részei annak az utazásnak, annak az útnak, hogy eljussanak a sejtjeinkhez a receptorokon keresztül, és még ott is, akkor is, hogyha eljut odáig, és tehát, hogyha probléma nélkül el tud oda jutni, mert hát ugye vannak kémiai anyagok, toxikus anyagok a szervezetünkben, amiket gátolják. Tehát, hogyha még el is jut, az egyáltalán nem biztos, hogy eléri a célját. Ez a fitokémiai mechanizmus át kell, vagy el kell, hogy szállítsa azokat a fitokémiai elemeket a mitokondriumainkhoz. És hogyha ez megtörténik, és megtörténik az égetés, és energia képződik, ATP, akkor mondhatjuk el, hogy eljutott az információ a személyes mezőnkhöz. Ez a picike variációja, vagy rövid variációja annak, amit történik, amit kiteszünk. Amikor megnézzük az embert, hogy 50 évvel ezelőtt ez a folyamat hogy volt, majdnem automatikusan. Most azonban már egyáltalán nem automatikusan történik ez. Rengeteg probléma van ezzel kapcsolatban, hogy miért nem kapjuk meg a tápanyagokat, amire szükségünk van. Azért, hogy a szervezetünk egészséges és erős legyen. Mindig visszatérek oda dr. Linus Pauling mondatára, aki azt mondta, hogy minden betegség valamilyen hiányállapotot jelöl. És hogyha ott van az a hiányállapot, akkor az mindig valamilyen betegségben realizálódik. Abban végződik. És hogyha megnézzük a modern életmódunkat, életstílusunkat, azzal összevetve, ami 50 vagy 100 évvel ezelőtt volt, rengeteg dolog van, ami erre hatással van. Az egyik tanulmány, amivel egy órával ezelőtt találkoztam, mindig ezt csinálom, még ha nem is beszélek arról a témáról, mindig a szemembe ötlik valami. Zsírmájjal kapcsolatos ez a cikk. Hogyan alakul ez ki? A fő oka ennek az étrend, egyrészt, de a még nagyobb probléma a toxinok. Az, hogy bizonyos kémiai anyagoknak ki van téve a májunk, és nagyon jelentős módon tehát nem képes tehát nem képes mit kezdeni ezzel. És kialakul a zsírmáj, amiben bele is lehet halni. Az egész irány ezen a kutatáson egy kutatás, egy felfedezésre épül. Valahol elpakoltam.
mert arra gondoltam, hogy ez igazán nagyszerű, hogy ezzel kezdeni kell valamit. Tudom, hogy kicsit nehéz engem követni, de ebben a kutatásban beszélnek arról, hogy hogyan méregnítsük a májat, mindezektől a kitettségektől, ami a környezetünkben ér bennünket. A személyes egészségünk érdekében. Tehát rengeteg kémiai anyag van az élelmiszer feldolgozó iparban, és sorolhatnám, hogy még hol. Ez nagyon károsan hat a májunkra, és befolyásolja a funkcióját, a működését. Nagyon sok ember meghízik, zsírmájuk lesz, a májuk nem tud működni, azt az 500 dolgot nem tudja elvégezni. Felfedezték, hogy van 3 dolog, amit találtak a világban, ami detoxikál, méregtelenít, és visszafordítja ezt a folyamatot, a zsírmány folyamatát, ami sajnos elég gyakorivá vált mostanra. Tehát csak akartam, hogy erről tudjátok. A 3 összetevő, ami 90 nap alatt képes detoxikálni a májat, és képes arra, hogy jól működjön. Kurkuma, tudjuk mi az? Szilimarin. Dandelion, ez azt hiszem a figyfang gyökér. Mindannyian, dandolina, azt hiszem így van a könyvtárunkban, megtaláljuk. Mindegyikben van a könyvtárunkban. Segít a fogyásban is. Ha a májunk nem működik megfelelőképpen, akkor az egészségünk sem tud jól működni. Toxikus máj vagy zsírmáj ennek a neve. Nézem, hogy milyen egyszerű ez. Amikor beszélgetünk ma azok a témánkról, eljutunk ehhez a részhez is. Rengeteg toxin van a szervezetünkben, és ez kapcsolatba lép a rendszerrel, a rendszerünkkel. Az egyik a sok közül. 3 egyszerű dolog. Kurkuma, szilimarin, pityfang gyökér. Ezt meg lehet vásárolni, és infoboostot építeni, és megkapjuk információs formában is a biomezőnyben. Az ok, amiért azt mondom, hogy a lindikátnak hatalmas előnye van, az az, hogy még ha jó ételeket is fogyasztunk, még hogyha jó kiegészítőket is fogyasztunk, az nem azt jelenti, hogy ezeket az információkat, a belőlük származó információkat a biomezőnkbe tudjuk juttatni. Mert ez a folyamat, és az az út, amin keresztül eljut a szervezetünkbe. Rengeteg dolog van, ami akadályozza ezt az utazást, hogy a végig tudja vinni az ember. Tudjuk, hogy a toxinok blokkolják a szervezet képességét, arra való képességét, hogy beépülhessenek a tápanyagok. Az egyik legnagyobb előnye a lindikátnak, amit felfedeztem, és ennek a technológiának, az a képesség, hogy nem kell aggódni az információ, hogy az információ blokkolva lesz, vagy meg lesz szakítva a fizikai világunkban. Direktbe el tud jutni a mezőnkbe, és képes megoldani a problémát. Nagyon sok megfigyelésünk volt ezzel kapcsolatban.
És akkor nézzük a témánkat. Készítettem egy infobusztot, próbálom, tehát saját magam is használom. Ez az információ annyira nagyszerű, pont beleillik abba, amit az életemben teszek. Ne aggódj, légy boldog. Azért választottam ezt, mert az információ, amit kaptam a kutatás által, azt mutatja, hogy amikor bizonyos kémiai kiegyensúlyozatlanság van a szervezetünkben, ez lehet toxinok miatt, stressz miatt, életstílusunk miatt, étrendünk miatt. Tehát amikor ez történik, a kémiai oldalra is hatással van. És amikor ez történik, létrejön, hát ez az egyensúlytalanság a személyes mezőnyben, a biomezőnyben, energiamezőnyben. Itt az egyik. És akkor beszélünk egy neurotranszmitterről, aminek az a neve, hogy GABA. GABA. Ez egy rövidítés. Azt nem biztos, hogy jól le lehet fordítani. Gamma aminobutyrátsav. Gamma aminobutyrátsav. Ez a GABA. Ez egy neurotranszmitter, és a szervezetben jön létre. Amikor megvan az egyensúly, a GABA egyensúlyunk, akkor elmúlik a stressz, elmúlik a feszültség, az aggódás, a depresszió. Szóval tényleg boldog lehet tőle. Ettől az egyensúlyi folyamattól. Van egy másik neurotranszmitter is, amelyik ről beszél a kutatás, ez a szerotonin. Ezt ismerjük úgy, hogy a boldogság hormon. De ez a tudomány azt mondja, hogy ez nem igaz egyáltalán. Valójában, hogyha szerotonin szedsz, és depressziós vagy, meg aggódsz, kutatás szerint még rosszabb lesz. A leghatékonyabb mód, hogy ezt javítsuk, hogy rávegyük a szervezetet, hogy építsen, hozzon létre gabát. De ez meg tud oldani a problémát. De van egy baj ezzel, és ezért hoztam létre ezt az infobusztot. A tanulmányból vettem azokat a különböző összetevőket, amelyekről ismertek, hogy segítik a szervezet képességét, hogy GABA-t hozzon létre. Aztán beszéltek emberekről, akik fizikai formában is hozzá jutnak, tehát megveszik étrendkiegészítőként ezt a GABA nevű készítményt. Lehet ezt is tenni, de ez igazából nem tesz sokat. Hogyha belemérjük a témába, azt találjuk, hogy a GABA nem, hogyha kiegészítőként szedjük, nehéz, hogy eljusson az agyba. Tehát táplálékkiegészítőként szedve nem fog eljutni az agyba. De a kutatás szerint azt találták, hogy a GABA, ha orálisan szedjük, akkor nem tud eljutni a vér-agyrátig, a molekula fizikai formában. Igen, tehát a fizikai formában
szájon át vegyük, akkor nem képes átjutni a véragyába. Tehát gondolhatják az emberek, hogy jó van, akkor szedek egy kis gabát, és megoldom ezt a problémát, és aztán jól leszek. De hát ez nem így működik. Erre figyeltem fel, mert tehát olvastam ezt a tanulmányt, oda tettem ezt a tanulmányt az hírlevelem végére, egy link formájában találjátok meg. Nem tettem oda az egész cikket, de ha rákattintasz a linkre, akkor látod. Megtalálom nektek. Okay, well, I guess I can do it right here. Okay, so Joseph Mercola írta egyébként, akit ismerjük már. Okay, let me go back then. December 10-én jelent meg. So now I have to find it under. As you are looking for something, could you please remind me what were the first three ingredients besides curcuma? Share them in the chat. On that other one? Yeah. Curcuma, serotonin, dandelion. The first root. one was okay, where did I have that? Oh, the first one was curcumin. The second one was psylli, just it's psylli, S-I-L-Y. Silimarin, igen. Curcuma, silimarin. S-A-R-I-N, silimarin, okay. And the last one is dandelion root. Itt van gyökér. All three of those ingredients are in our library. Mind a három ott van a könyvtárunkban. So that would be a real simple, easy. Betettem a chatbe ennek a cikknek a linkjét, megtaláljátok. I'm going to scroll down here. Okay, so at the end of my newsletter, Szóval a hírlevelem végén a legutolsó dolog, amit láttok, az a link. De most betettem nektek oda a chatbe. A GABA szerepe a jól létünkben, és akkor hozzátettem, hogy Dr. B-hetén alapul légy boldog. Bemásolhatom volna a teljes cikket, de így egyszerű, hogy a linket osztottam meg. Szóval, ha rákattintatok a linkre, akkor itt látjátok Dr. Mercola cikkét, kutatását. Recently I've been reading some of Dr. Mercola's. Az utóbbi időben sokat olvasok Mercolától. 80-100 dolgot említ, amit tesz az egészségért. Nem mindegyikkel értek egyet, mert sok dolog, nagyszerű kutatások, amit olvastam, ami mást mond. És ez egy része annak, amit ő jót mond. Ha szeretnénk látni, hogy van egy megfelelő mennyiségű GABA a szervezetünkben, hogyan tudjuk ezt? Hogy tudják az emberek? Tehát, hogyha depressziósok vagyunk, túlaggódjuk a dolgokat, akkor biztos, hogy nincsen. Tehát, hogyha ez van, ilyen feszültek vagyunk, meg depressziósak, akkor biztos, hogy nincsen megfelelő mennyiségű GABA a szervezetünkben. És akkor itt vannak a tünetek, hasmenés, IBS, és még a fölcsengés is, krónikus fájdalom, migrén, allergiák, ilyen vizeletcsepegés, izomfájdalom. Ezek jelei a GABA elégtelenségnek. Erre figyeltem fel,
Mert hogy nekem is volt 2 ezek közül, azt mondtam, hogy hűha, lehet, hogy nekem is GABA hiányom van. Szóval, ahogy mentem tovább a tanulmányban, valamire rájöttem, Dr. Mercola mondott valamit, amire felfigyeltem. Azt mondja, ha ezt az időszakos böjtöt csinálod, amit én is teszek, vagy így általában böjtölünk, túl hosszú ideig, lehet, hogy okozhat ilyen GABA visszacsökkenést. Hűha, gondoltam, már több mint 1 évet csinálom ezt az időszakos böjtölést, és arra jöttem rá, amire ő is rájött, az, hogy amikor ezt a böjtölést csináljuk, a rengeteg jó tanulmány támogatja ezt bárhol, ahol olvasom, de ez a másik oldal. És ebben a tanulmányban benne volt azt mondja, amikor csináljuk ezt az időszakos böjtölést, hosszú időn keresztül, mint ahogy én is tettem, létrehozhat stresszt a szervezetben. És el tudom fogadni, bár már eléggé hozzászoktam, és hogyha itt végigér a kör, akkor éhes leszel. Amitől stresszet lehet. A stressz összekapcsolódásban áll néhány negatív dologgal. Kortizol termeléssel a szervezetben. És amikor a kortizol termelés felmegy, akkor az adrenalin is, és akkor az inzulin is felmegy. Ezek mind olyan dolgok, amiket nem akarunk, hogy megtörténjen. Időszakosan megtörténhetnek, ez a ős vagy fuss szindróma, mint ahogy a tigris kerget, akkor futni kell, de nem akarod, igen, de ezek a hormonokat nem akarod, hogy állandóan ott legyenek a szervezetben. Viszont néha szükségesek, hogy legyen energiád. De sok egyéb dologtól veszi el az energiát, például az emésztéstől. A probléma az, hogy a legtöbb ember számára ez a megemelkedett kortizol szint, adrenalinnal együtt, meg inzulinnal együtt, az egészségügyi problémákat okoz az idők során. Ezt nem akarjuk. Rájöttem, hogy az összes jó dolog, ami történt velem az elmúlt évben, hogy rendbe jöttek egészségügyi problémáim, korábbi egészségügyi problémáim, mert a kutatás, amit tettem, amit végeztem, és a tapasztalat, ezzel az időszakos böjtöléssel az összes jó hatását éreztem. És ez csodálatos volt, mert működik. De látom a másik oldalt is. Amikor elolvastam ezt, azt gondoltam, hogy jó van, lehet, hogy nekem van ez, lehet, hogy ki kell találni egy módot, hogy a szervezetem több GABA-t hozzon létre. Mert a kutatás szerint a GABA semlegesíti, tehát létrehozza ezt a egyensúlyt is, tehát rendbe hozza azt, hogy az inzulin szintünk normális legyen, meg a másik 2 is. Szóval az időszakos böjtölés, hogyha jól csináljuk, akkor súlycsökkenéssel is jár. Ez volt az egyik célom, hogy az megtörténjen. De a többi dolog, magas vérnyomás, minden normalizálódott, minden egyéb. Szóval ez tényleg működik. Pont úgy, ahogy le van írva a tudomány szerint. De ha van egy ős vagy fuss kortra jellemző kortizol szint, mellékhatásként, akkor azt is meg kell, hogy oldjuk. Mivel a GABA a kutatás szerint
azt mutatja, hogy semlegesíthető a kortizol, adrenalin, inzulin kapcsolat. Tehát, hogyha ez rendeződik, akkor a problémát sikerült megoldani. Ahogy megyek ezen az ösvényen, úton, és elkezdem figyelni az összes összetevőt, amiről a kutatás beszél, a GABA termeléssel kapcsolatban a szervezetben. Ezeket feljegyeztem, és megalkottam egy infobusztot ezekkel az összetevőkkel. Mást is csináltam még. Ebben a tanulmányban, amit dr. Mercola írt, végigment, el nem tudom képzelni, 8 vagy 10 összetevőn, és benne volt a GABA is. Eredetileg létrehoztam egy infobusztot ezekből az összetevőkből. Azért, azzal a szándékkal, hogy képes legyek megnövelni a GABA termelést a szervezetemben, hogyha arra szükség van. És ezért, hogyha magasabb kortizol szinten van, ami lehetséges, a GABA semlegesítse ezt, és hogy érezzem a különbséget. Szóval összeraktam ezt, de még folytatom további kutatásokat ezzel kapcsolatban, mert más kutatókat is olvastam. Ennek eredményeképpen megdupláztam a méretét ennek a formulának, majdnem megdupláztam. Mert más fizikai gyógynövényeket is találtam, amelyek segítik megnövelni a GABA termelést a szervezetben. Szóval ott a hírlevelem végén van egy infobusz, ez erre való. Azóta még valami mással is találkoztam, ami miatt szeretnék még legalább egy összetevőt hozzátenni. Szóval ezért szoktam a nevét az infobuszoknak, ott van például a chill out, ez nagyon jól működik. Hogyha találok egy másik összetevőt, mint most ezt a szeléniumot is hozzátettem. Mert találtam olyan kutatást, ami szerint nagyon jó hatással van a szervezet segítésében, hogy a GABA-t termeljen. Ez ugye az agyban jön létre. Itt van az előnye annak, ami itt a kezünkben van. Amikor elolvastam a kutatást, ami szerint, hogyha GABA-t veszel étrendkiegészítőként, és az az étrendkiegészítő mondjuk segít ebben, a GABA termelésben, de a kutatás nagyon tisztán kimutatja, hogy ez így nem tud működni, mert a molekula struktúrája a fizikai GABA-nak nem képes átmenni a véreggáton. Miért hoztam létre ezt a chill out formulát? Az első, amit oda tettem, az a GABA. GABA, GABA. Ez igazán nagyon jó példa, hogy milyen előnye van annak, ami itt a kezünkben van. Ha a szervezetemnek szüksége van GABA-ra, valójában úgy gondolom, ha csak egy összetevő lenne abban a formulában, de van még 14-15, hogyha csak a GABA lenne benne, az is működne, úgy gondolom. Miközben, hogyha a GABA nevű étrendkiegészítőt szednék, akkor annak nem sok haszna lenne. Miért működne a limbikát? Tehát ezért jó, mert a limbikákkal el tudjuk ezt juttatni. Nem úgy, mint a fizikai módon.
amikor beszélek arról, hogy hogyan jutunk hozzá az energiainformációhoz a fizikai világból, a limbik árk technológiája arra lett létrehozva, hogy megadja azt az információt energiaformában, és ez direktbe oda megy a biók mezőnbe. Nem kell, hogy végig menjen a különböző kémiai utakon, amivel az emberek a fizikai világban találkoznak, hanem direkt mehet direkt oda megy a biomezőnbe. De, mint ahogy mondtam, a fizikai szájon bevitt GABA nem éri el a célját. Viszont, hogyha információs formában használjuk, ma ott is van. Mert nincsen a fizikai módon meglévő akadályok. Itt egy jó teszt erre. Ez része annak, hogy amit szeretnék megosztani veletek az tapasztalatok kapcsán. Ebben a kutatásból látom, hogy egy olyan jelölt vagyok arra, hogy a jó életstílusom, tehát hogy ez az időszakos bőtölés milyen jó hatással volt az én egészségemre és életemre. Viszont itt volt a másik oldal, hogy hosszú távon végezve ezt, akkor negatív hatások is megjelenhetnek, mert hogy emelkedik a kortizolszint. Ez vagyok én, ez rólam szól. Hogyha használom a GABA-t információs formában, akkor egyéb eseteket is hozzáteszek, és egy új infobuszot hoztam létre. Ott van a hírlevelem végén kevesebb, mint 10 összetevő. És be is kapcsoltam magamnak, mert akartam látni, hogy mit érzek, hogy érzek-e bármit egyáltalán. Hűha! Most az egyik kedvenc infobuszom lett. Mert az én éles stílusomba pont beleillik, amit csinálok, és hogy ugye az egészségemet szolgálja. Jelen pillanatban a magas kortizol szinttel a stresszemhez járulok hozzá, de amikor ezt az új infobuszot használom, akkor nincsen fizikai formában semmi, csak az információs forma. És azt gyanítom, hogy ugyanolyan érzésem van, tehát hogy azt érzem, hogy már akkor megtörtént ez a GABA termelés a szervezetemben. Csodálatosan érzem magam. Azt érzem, hogy ez az új bioinformáció eljut a mezőmhöz, és semlegesíti a stresszkeltő mellékhatásait ennek az időszakos bőtölésnek. Nagyszerűen érzem magam, tényleg. Szóval megtanultam valamit, mégpedig azt, hogy létrehozok valamit, amit használhatok, és látom a jótékony hatásait. Ez azt jutatja eszembe, hogy 3 és fél évvel ezelőtt, lehet, hogy 4, volt hívott engem egy orvos, egy doktornő. Nagyon jó kommunikátor volt, orvos. Megtalálta a nevem egy kapcsolaton keresztül, és ebből, ahogy beszélgettünk vele, valahogy így történt. Ron, orvos vagyok, egy bizonyos szövetségnek vagyok a vezetője, és mindenki, aki ide tartozik,
meggyógyult a certain type egy of bizonyos cancer. típusú rákból. And there are things that we Vannak do dolgok, from the physical amiket side teszünk a fizikai that can oldalról, help us ami segít nekünk tolerate tolerálni the side effects a of mellékhatásokat this cancer ennek a and the ráknak, operations that are done. meg az operációnak, She amit said, when I okozott. used Amikor limbic art for használom a the first time, limbikárkot először, apparently whatever this is, it's painful. akármi is, Well, she fájdalmas. said, I Azt turned mondta, on, I bekapcsoltam, think it was one of the inflammatory talán valami pain relief gyulladás ones. csökkentő volt, vagy And fájdalomcsillapító. she measured this. They have Azt markers that they mondta, can test. And it significantly jelentős módon reduced. And it just csökkentette, blew her mind away. That something és ezt like azt mondtam, this nagyon jó. help her Ez olyan so valami, ami effectively. segíthet nagyon hatékony módon. She was so excited. Nagyon She was izgatott trying to get volt. a hold of Dr. Cook Dr. to become Cookkal a is akart beszélni, spokesperson for the company in hogy, reference to this technology and what she's hogy ezzel a technológiával jobban that is not megismerkedjen, the és kind elmondja of neki, amit exposure megtapasztalt. Limbic Arc or Dr. Cook would like to have. Because Ez, anything that would tehát mi ezt nem tehetjük meg, benefit and hogy harm, erről if itt you will, beszélünk, Big Pharma's mert precious tehát cancer a Big business, Pharma azonnal they would ránk put you out of telepedik. business so fast. So that was not pursued. So that, you Tehát know, ez but I remember the nem volt conversation. megengedett, hogy erről nyíltan But beszéljünk. here she called me De felhívott a number of weeks later, maybe a month or egy two or three, I can't pár remember. héttel később, vagy egy-két She said, hónappal később, Ron, azt mondta Ron, when I started using amikor the elkezdtem spark használni scan, a Spark Scan-t, a hangmintát, I discovered that arra it jöttem rá, was not as hogy effective nem volt annyira as the hatékony, formula that mint was az a formula, created amit to address what megalkottam I'm after. azért, I think it was pain relief. mint amit megalkottam. Ez a fájdalomcsillapító. Miért lehet ez? Well, that perplexed me. I didn't have an answer yet. Érdekes, nem voltam erre felkészülve válaszsal, de az idők során rájöttem, mi a válasz. Ha megtaláljuk a megfelelő formulát, és azt az eljutatjuk a mezőnkhöz, akkor gyorsan működik és hatékonyan működik. A Spark Scan automatikusan a legjobb mód, de nem működik olyan gyorsan. Ezt éreztem fel. Azonban vannak kivételek. Emlékszem, amikor szükségem volt segítségre, és csináltam hangmintát, vettem azokat az összetevőket, bekapcsoltam, és másnap reggel sokkal jobban voltam. Ez történik velem nagyon gyakran. Nincs, csak itt elméleteim vannak, hogy miért történik ez, de végül az energiainformáció, amire a szervezetünk, tehát amit a szervezetünk megfigyel, és saját magát hozza rendbe. És azonnal eljut a technológiának a segítségével, míg a természetes módon, meg nem biztos, hogy sikert tudunk elérni. Hiába van jó étrendünk, jó étrendkiegészítőink, mert a környezet, amiben vagyunk, és azok a dolgok, amik hatással vannak arra a módra, arra az útra, ahogy eljutna a szervezetünkbe, a mitokondriumainkra, az blokkolva van. Nézem az időt, és akkor remélhetőleg van még elég idő, hogy tapasztalatokat osszunk más tagokkal. Akkor várjuk azokat, akik használják a technológiát, és szívesen megosztanák a tapasztalataikat. Akkor visszadom a szót Kásának. Itt van Kása valahol. Akkor, ha itt vagy, Anikó, várunk. Meg aki Dóri mondott, őt is várjuk szeretettel. Ez valahogy csak működik. Kása, itt vagy? Sorry, I made a phone call, so I Bocsánat. my apologies. Could
repeat what I'm coming up with here? Okay, so if I recall, I think at the end of our call, we are going to introduce some of our members who would like Jó, to oké, láttak share Anikó, hogy készen állsz, remélem Kasa is észreveszi. Beírtad a chatbe? Beírtad a chatbe, All oké. right. So few things. You know, today is a very weird day. Most egy olyan nap van, we had tudjátok, experiences with you know our community that we were volt egy tapasztalatunk a közösségünkkel. a lot of people always Sok needed to ember share. mindig Today is that weird day. kész I tapasztalatot didn't osztani. expect this. Everybody's so shy. So I will actually volunteer right now. Akkor and várom I a will share my jelentkezőket, testimony. és megosztom az én tapasztalatomat. Tehát Anikó, én látlak, hogy ott nem tudom, Kasa, hogy nem látja. Thank you so much, my friend. Nyújtsd fel a kezed, Anikó, légy And szíves. I'm glad you were, you know, able Örülök, to hogy itt recognize vagytok. my too fast, you know, way of speaking. So, why I love limbic art? Miért szeretem a limbikárkot? I think my story A started történetem 6 years 6 ago. évvel ezelőtt kezdődött. I was introduced to limbic art and I had Megismertem a limbikárkot. no idea what quantum Fogalmam sem energy volt, mi az is. a kvantumumenergia. And so I was kind of cornered at the time to use it. Nem igazán tudtam, hogy is kellene ezt használni. At around noon of that day, Dél körül, azon a napon, aki segített nekem beregisztrálni, és az elsőt beállítani. That person directed me how to do this. Elirányított, hogy hogyan csináljak hangmintát. You know, selected 3 boosts. 3 boostot állítottunk be, az egyik custom boost. az egyedi volt. And that person was leading me what to choose. Végigvezetett az ember, hogy mit hogy csináljak, de fogalmam sem volt az egészről. Nem tudtam, hogy mit várjak. And in the last 2 years, az elmúlt 2 évben I was dealing with frozen shoulder. Hát ilyen befagyott váll szindrómával küzdöttem. Falling apart. És nagyon rosszul éreztem magam. I was having trouble with Problémám volt alvással, basic movement, alapvető mozgásokkal, a hormonjaim őrült, tehát nem jól működtek. Nagyon el voltam keseredve. A legvégsőkig el voltam keseredve. Nem tudtam, hogy mit várjak a limbikártól. És azon a délutánon, körülbelül délbe állítottuk be a busztot, és azon a délutánon azt éreztem, hogy megszűnt a vállfájdalmam. Az az ember, aki segített nekem beállítani a busztot, azt javasolta, hogy este kapcsoljam be az alvás busztot. Az előző 2 évben szörnyű éjszakáim voltak, mert a fájdalom miatt nem tudtam aludni. Nem tudtam úgy aludni, mint egy normális ember. És akkor emiatt kiverült voltam. 7 óra körül beállítottam az alvásbusztot. Nem hittem el, ez a dolog is működött. De valamilyen oknál fogva, ennek a kettőnek a kombinációja, a váll, hogy már nem fájt a vállam, ez az egy segített nekem, már ez az egy is segített, hogy el tudjak aludni, hogy nem fájt a vállam. Végig tudtam aludni az éjszakát. Nem hittem el, hogy ez a 2 dolog megtörtént velem egy napon belül. Ez a tapasztalat annyira felkeltette az érdeklődésemet a limbikár iránt, meg a technológia iránt, emiatt a jelenség miatt,
hogy bekapcsolódtam ebbe a közösségbe, elkezdtem figyelni azokra az emberekre, akik megosztották a történeteiket, kerestem további válaszokat, létrehoztam a saját boostjaimat is, és most már egy egész jegyzetfüzetem van a saját boostjaimmal. Ron itt nagyon előjáró ebben. Különböző dolgok, különböző összetevőket választottam, hogy különböző boostokat építsek fel. Azóta az életem teljesen megváltozott. Most kedvenc boostom a nyugalom, fókusz és a jólétbőség. Kombinációja ennek a 3 boostnak. Olyan hatással volt az életemre, nagyon jó hatással volt. A tevékenységemre, a hozzáállásomra, a gondolkodásomra. Szóval hihetetlen szuper, ezt tudom mondani. Miatt prosperity, tehát a jólétbőség, nyugalom és fókusz. Ez a 3 kombinációja, ami nekem nagyon-nagyon működik, és soha nem fogom elhagyni a lindikártot. Mit gondolsz, Ron? Nagyon köszönöm, Kasa. Nagyon-nagyon jelentős, erőteljes tapasztalat volt. Az jutott eszembe, hogy évekkel ezelőtt, amikor volt egy tehát ilyen természetgyógyász, és aki először kezdte használni a lindikárkot, ő beteg lett szegény. Felhívott, azt mondta, hát mérges volt, hogy ez történt, és amikor végigmentem vele, hogy mit csinált, láttam, hogy túl sok dolgot kapcsolt be. Mi volt a célod, azt kérdeztem. Azt mondta, hogy próbálom elérni. Nem is mondta el. Jó van, mondtam. Akkor vegyed az infoboostot, menjél végig, és nézd meg, és vedd ki azokat, amikkel problémád volt, és ezt ő megtette. 3 nappal később visszahívott, sírt. Tehát ő egy keleti parton lakó természetgyógyász, azt mondja, nagyon izgatott vagyok, ez az első alkalom, 6 év óta, tudtam aludni. És amit tett, hogy bekapcsolta az alvás boostot, 3 összetevőt kivett belőle, amiről tudta, hogy problémája volt a fizikai világban. Kivette ezeket, bekapcsolta a boostot, és az első éjszaka azt mondja, hogy 6 év óta először tudtam végigölődni az éjszakát. Sok ilyen dolgot hallottam, mindenhol a világon vannak tagjaink, és hihetetlen tapasztalatok születnek. Ezért van ennek értelme kvantum nézőpontból, hogy miért történik ez. Ez, amit teszek minden héten, amikor megosztom veletek, és megtaláljuk az új formulákat. Ha megtalálod a megfelelő formulát, amire szükséged van, hatalmas pozitív változásokat fogsz tapasztalni, mint ahogy én is tettem. Ezzel az új Chill Out boostommal. Nekem ez tökéletes volt, mert stressz éreztem, hogy kialakult bennem. És úgy tűnik, Kasa, elmúlt az időnk, nem múlt el. Van valaki, aki csatlakozott, és kérlek, hogy mondd el, ki vagy, honnan származol, és mondd el a tapasztalatodat a lindikárkkal kapcsolatban. Hi everyone. Sziasztok! I'm Annie from Scotland, but originally from Hungary. Jó, Magyarországról vagyok eredetileg, de most Skóciában élek. Tavaly óta használom, tavaly augusztus óta. Rengeteg tapasztalatom van természetesen. A legfontosabb számomra az izületeim, problémáim voltak vele,
A térdemmel volt problémám. Elmentem az orvoshoz, a fájdalmam miatt. Röntgent csináltak. Elkezdtem használni különbözőféle étrendkiegészítőket. Egy kicsit segített, de nem akartam fájdalomcsillapítót venni, beszedni, mert orvosi, tehát ilyeneket nem akartam. De sokszor nem voltam jól egy kiegészítőtől sem. Meg sokszor el is felejtettem. És amikor elfelejtettem, a következő nap megint kezdődött a fájdalom, szóval ezért voltam nagyon boldog, amikor találkoztam a limbikával, mert nem kell semmit se szednem. És ezt nem felejtem el. Minden héten beállítom a boostomat, és nagyon boldog vagyok, hogy nincsen fájdalmam, jól tudok aludni, szaladgálok a lépcsőn, le-fel, nagyon örülök, nagyon boldog vagyok a Ron webináriumainak is, mert mindig tanulok valamit tőled. Nagyon köszönöm. Köszönöm szépen. Nagyon köszönöm, hogy megosztottad ezt a csodálatos tapasztalatot. Nagyon sokan vagyunk, akik jó tapasztalattal rendelkeznek a limbikákkal. Mindig új utakat mutatunk az új infobusztok által, és hogy megtaláljuk azt, ami működik számunkra. Mint ahogy én is felfedeztem, ami nagyon jól működik, ez az új chillout, ez a nyugalom, ez nagyon jól működik. Hogyha úgy gondoljátok, hogy van magas kortizol szintetek, és ez nagyon gyakran előfordul ám, próbáljátok ki, és meglátjátok, hogy segít-e, hogy nyugodtá és relaxáltá tegyen benneteket. Nagyon örülök, hogy itt voltatok ma este. Jövő héten találkozunk egy új témával. Legyen csodálatos hetetek. Köszönjük szépen a tapasztalatokat. Találkozunk jövő héten ugyanebben az időben. Sziasztok!